Az első eset Molnár András, a túrázó, aki nem tért vissza, egy középkorú férfi. Molnár András rendszeresen túrázott a budapesti dombokon, ismerősei szerint jól ismerte a Gellért-hegyet is. 1992. márciusában egyedül indult el, és azt mondta, egy régi barlang bejáratot akar megkeresni, amelyről hallott valakitől. Soha nem tért vissza. Keresésére több napon át rendőrök és önkéntesek indultak, de sem testét, sem tárgyait nem találták meg. Lehetséges magyarázatok: baleset. Lehet, hogy lezuhant egy eldugott lejtőn vagy szikláról, ahol soha nem fedezték fel a maradványait. Különösen, ha bozóttal, sűrű növényzettel borított részről volt szó. Illegális barlangászat. Talán valóban bement egy lezárt járatba. A Gellért-hegy alatt húzódó barlangok közül több is le van zárva, de egyesek szerint még mindig akadnak hozzáférhető nyílások. Öngyilkosság vagy szándékos eltűnés. Nem zárható ki, hogy személyes okból szándékosan eltűnt, bár erre nem volt korábban utaló jel. Érdekesség, több barlangász szerint a Gellért-hegy alatti járatrendszer térképe hiányos, és a múlt században több nyílást is betemettek vagy elfalasztak. Talán nem minden sikerrel. A második eset Mészáros Gergő. A fotós diák, és az utolsó kép 2006-ban egy 19 éves eltes hallgató este ment fel a Citadellához, hogy fotókat készítsen egy iskolai projekthez. SMS-t küldött, de utána nyomtalanul eltűnt. Telefonját később egy bokor alá dobva találták meg. A készülék utolsó képein feltűnt egy elmosódott, alakra emlékeztető árnyék. Lehetséges magyarázatok: emberi beavatkozás, bár nem találtak erőszakos cselekményre utaló nyomot, nem kizárt, hogy valaki megtámadta, és a tesztet valahol elrejtette. A telefon eldobása szándékos nyomeltüntetésre is utalhat. Megcsúszás, zuhanás. A Citadella környékén is vannak meredek szakaszok, bokros részek, ahol egy zuhanás után a test nehezen észlelhető lenne, főleg ha egy építkezés vagy csatorna közelében történt. Mítoszépítés. Az árnyék az utolsó képen sok vitát váltott ki. Paranormális jelenségként is kezelték egyes fórumokon, de lehet, hogy csak egy másik turista vagy a kamera hibája okozta az alakot. Érdekesség, ez az eset gyakran szerepel magyar creepypasta oldalakon, de a rendőrségi jelentés szerint bűncselekményt nem tudtak bizonyítani. A család azóta sem adta fel a keresést. A harmadik eset a második világháborús alagút legendák 1945-ben a Gellért-hegy alatt. Futó természetes barlangok egy része a második világháború idején menedékként, sőt katonai célokra is szolgált. A legenda szerint 1945-ben egy német egység 12 fő egy rejtett járaton próbált kijutni Budáról, de csak 5-en tértek vissza. A többiekről senki nem tudott semmit. Lehetséges magyarázatok: történelmi tények és ferdítések keveréke. Valóban léteztek ilyen járatok, és katonai mozgás is volt ott. Viszont az eltűnések körülményei homályosak. Lehet, hogy meghaltak a föld alatt, vagy fogságba estek. Zárt rendszer. Tragikus vég. A barlangrendszer szűk, veszélyes, és a második világháborús rombolás óta több része is beomlott vagy lefalaszták. Elképzelhető, hogy a katonák valamilyen gáz vagy omlás miatt haltak meg odalent. Rejtekhelyként használt szentély vagy bunker. Egyes források szerint a hegy alatt voltak még nem térképezett objektumok, de ezekre nincs hivatalos bizonyíték. Érdekesség, a mai napig tartja magát a pletika, hogy a Gellért-hegy alján titkos bunkerek és elfalazott szakaszok vannak, amelyeket a hatóságok nem nyitnak meg. Negyedik eset kísértett vadászok esete 2011-ben 3 amatőr szellemvadász, 2 férfi, 1 nő éjszakázott a hegyen, mert azt hitték, hogy a Citadella környéke paranormális aktivitást mutat.
Másnapra csak ketten kerültek elő, sokkos állapotban. A nő nyomtalanul eltűnt. Az esetről sem videó, sem hanganyag nem került elő, pedig hoztak felszerelést. Lehetséges magyarázatok, pszichológiai zavar, tömeghatás. A paranormális keresések során gyakori a szuggesztió. Az emberek könnyen túlérzékennyé válnak, hallucinációkat élhetnek át. A két túlélő később sem tudta felidézni pontosan, mi történt. Szándékos eltűnés vagy emberrablás. Az eltűnt nő testét vagy nyomait nem találták meg. Nem zárható ki külső beavatkozás sem. Média ferdítés. A történet sok alternatív csatornán jelent meg először, és lehet, hogy csak félig meddig igaz, vagy teljesen fiktív. Érdekesség, azóta több paranormális közösség is energetikai anomáliákat észlelt a helyszínen. Egyesek szerint a barlangok felett áramló mágneses mezők okoznak időzavarokat. Az ötödik a barlangász, aki a szentélyt kereste, egy névtelenséget. Kérő amatőr barlangkutató. 1987-ben próbált bejutni egy lezárt barlangba a hegyoldalában. Célja állítólag egy ősi, pogány vagy római kori sztél és szentély megtalálása volt. Eltűnt. Felszerelése egy csatornában bukkant fel a hegyalja út mentén. Lehetséges magyarázatok, fulladás, baleset. Lehet, hogy túl mélyre jutott, vagy rosszul számolt az oxigénnel. Az ilyen járatok könnyen végzetesek lehetnek. Valódi felfedezés. Egyes alternatív történészek szerint tényleg van egy eltemetett kultikus hely a hegy alatt, amelyet a múlt század elején katonai célból elfalasztak. Ha igaz, talán nem is akarták, hogy kijusson. Utólagos mitizálás. Nincs hivatalos jelentés az eltűnésről. Lehet, hogy csak legenda. Érdekesség. Az 1900-as évek elején több, ma már lezárt barlangkutatási napló is említi a Gellért-hegy különösen szabályos sziklakamráit, amelyeket sosem tártak fel nyilvánosan.